A mi Isten tiszteletünk megáldása és megszentelése az Úr nevében van, aki teremtett, fenntart és bölcsen igazgat mindeneket. Amen. Hallgassátok meg Istennek hozzánk szóló igéjét, úgy, amint az megvan írva a példabeszédek könyvének harmadik részében, a harmadik rész első 18 versében, amelyet leülve és figyelemmel hallgassunk meg. Példabeszédek harmadik részéből, az első 18 versből így szól hozzánk Isten igéje. Fiam, ne felejtsd el tanításomat, és parancsolataimat őrizze meg a szíved, mert hosszú napokat, hosszú életet és békességet hoznak azok neked. Az irgalmasság és a hűség ne hagyjon el téged. Kösd azokat a nyakadba, írd azokat a szíved táblájára. Így nyelsz kedvességet és jó indulatot Isten és az emberek szemében. Bízz az Úrban teljes szívedből, és ne a magad értelmére támaszkodj. Minden utadon ő rá gondolj, akkor ő igazgatni fogja utadat. Ne tartsd bölcsnek magadat. Féld az Urat, és kerüld a rosszat. Egészség lesz ez testednek, és megújulás csontjaidnak. Tiszteld az Urat a vagyonodból, egész jövedelmed zsengéjéből. Így majd bőven megtelnek csűrjeid, és must árad sajtód vályóiból. Az Úrnak fenyítését, fiam, nevesd meg, és dorgálását meg ne utáld. Hát akit szeret az Úr, azt megdorgálja úgy, mint az apa a fiát, akit kedvel. Boldog ember az, aki meglelte a bölcsességet, és az az ember, aki értelemre tett szert. Jobb ezt megszerezni, mint az ezüstöt, és nagyobb a jövedelme, mint a színaranynak. Drágább ez a gyöngynél, és semmi sem hasonlítható hozzá, amire vágyol. Hosszú élet van jobbjában, baljában pedig a gazdagság és a tisztesség. Útjai gyönyörűséges utak, és minden ösvénye békesség. Életfája ez azoknak, akik megragadják, és akik erre támaszkodnak, azok boldogok. Isten áldása kísérje az ige olvasását, szívünk befogadását és annak megtartását, gyertek ezért imádkozzunk. Hálát adunk neked, örökkévaló Istenünk azért, hogy te vagy az élet forrása. És köszönjük, hogy időről időre jöhetünk ehhez a forráshoz. És minden szomjúságunkat te kész vagy megelégíteni és csillapítani. Urunk, áldunk téged azért, hogy ezt akarod tenni most is. És ezt tetted az elmúlt időszakban a mi életünkben. Köszönjük ezt a hétvégét, amikor házaspárok megtelepedhettek a te lábaidnál, és hallgathatták a te tanításodat. Köszönjük, hogy meríthetünk az élet forrásából. Áldunk azért, Uram, hogy te tudod azt, hogy mire van szükségünk. Tudod azokat a dolgokat, amire szomjúhozunk, amire vágyunk. És arra szeretnénk most kérni téged, Urunk, hogy elégíts meg bennünket ma is. Te légy a forrás a mi számunkra. És mutasd meg mindazt, amit talán bűnként látsz az életünkbe, ami helytelen, amit itt kellene hagyni, megvallani és letenni eléd. És mutasd meg azokat a dolgokat is, Urunk, amit magunkkal kell vinni. Láttasd meg, kérünk, azokat a dolgokat, amire valóban szükségünk van. És segíts, hogy ne érjük be kevesebbel. Kérünk, légy irgalmas hozzánk, és töltsd be a te lelkeddel ezt a hajlékot. Hogy a mi életünk, a mi házasságunk megújuljon, és dicsőség szálljon a te nevedre. Amen.
Istennek az az igéje, ami által szólni kíván hozzánk, meg van írva a Mózes első könyvében, a második rész 18. versétől a 24. versig, amelyet leülve és figyelemmel hallgassunk meg. A megnevezett helyről így szól hozzánk Isten igéje. Azután azt mondta az Úristen, nem jó az embernek egyedül lenni. Szerzek neki hozzáillő segítőtársat. Ekkor az Úristen mindenféle mezei vadat és mindenféle égi madarat formált a földből, és elvitte az emberhez, hogy lássa, minek nevezi azokat. Mert amilyen nevet adott az ember, az élő állatnak az lett annak a neve. Nevet adott az ember minden állatnak, az ég madarainak és minden mezei vadnak. De nem talált hozzáillő segítőtársat az embernek. Az Úristen tehát mély álmot bocsájtott az emberre, és az elaludt. Akkor kivett egyet az oldalboldái közül, és hússal töltötte be a helyét. Az Úristen azt az oldalbordát, amelyet kivett az emberből, asszonnyá formálta, és odavitte az emberhez. Akkor ezt mondta az ember, ez már csontomból való csont és testemből való test. Asszony ember legyen a neve, mert emberből vétetett. Ezért elhagyja a férfi az apját és az anyját, ragaszkodik a feleségéhez, és egy testé lesznek. Köszöntöm a gyülekezetet a nyugodalom napján. Talán nem bűn évente egy vasárnapot rászánni a házasságra, már csak azért is, mert az év többi napját is rá kell szánni. Különösen azoknak, akik házasságban élnek minden nap. És nem bűn az, amikor Isten magához hív, és úgy dönt, hogy szeretne tanítani minket arról, amit ő talált ki, amit ő alkotott meg. Amiről ő döntötte el, hogy legyen. Ezt nem mi találtuk ki. Nem Ádám volt az, aki sétált az édenkertbe, és úgy érezte, hogy nekem nem jó egyedül. Azt mondja az ige, Isten látta, hogy neki nem jó. És Isten hozott döntést, mert Ádám még arra se volt képes, hogy eldöntse, hogy mire van szüksége. De olyan jó látni az igéből, hogy Isten el tudta dönteni, mire van szüksége. És oda is adta neki azt, amire szüksége van. Azt a címet adtam ennek a ma délelőtti alkalomnak, hogy házasság az élet forrásánál. Van üzenete Istennek azok felé is, akik házasságban élnek, és azok felé is, akik még nem élnek házasságban, és azok felé is, akiknek már csak az adatott, hogy imádkozzanak a házastársakért. És ebben a mondatban, hogy házasság az élet forrásánál benne van az is, hogy ez a házasság, ami nem az élet forrásából táplálkozik, az a házasság előbb-utóbb kiszárad. És pusztulásra van ítélve. És most mondhatnánk azt, hogy de hát annyi boldog házasságot látunk magunk körül. Hát testvérek, én az elmúlt pár hónapban szemléltem a házasságokat, én annyit nem látok. De látok házasságokat, akik kifelé nagyon szépet mutatnak. Belül megromlik. Eszembe jutott az, amikor egyszer elmentünk egy-két csongori emberrel az egyik ismerősömhöz, mert adott nekünk rengeteg almát. Gyönyörű almák voltak. Mondta is, hogy azért ilyen szép, mert 27-szer van megpermetezve. És belül mind barna volt. Romlott. És Isten nem erre hív bennünket. Ezek kiszáradt házasságok, amelyik házasságé,
házastársi kapcsolat nem az élet vizéből merít naponként, az a házasság ki fog száradni. És nem lesz ereje. És ugye elgondolkodtam ezen, testvérek, hogy annyi olyan házasság van, amit ráépítettünk a szerelemre. És mégis kiszáradt. Annyi házasság van, ami a tehetségre épült, meg jó lesz nekünk együtt, közmegegyezésre épült. És kiszáradt. Mert hogy vannak sivatagos időszakok. Van olyan időszak, amikor különösen is szomjasak vagyunk. És szükségünk van arra, hogy igyunk az életvizéből. Azt olvastam a Mózes könyvéből, hogy a házasság az Isten döntése. Úgy döntött Isten, hogy szerez segítőtársat az embernek. Nem azt mondta, hogy keres. Bár felsorakoztatta az állatvilágot, de hála Istennek nem volt benne hozzáillő. És Isten úgy döntött, hogy ő majd szerez. Megoldja. Nem akármilyet, hanem hozzáillőt. Aki társa lesz. És testvérek, ez arról szól, hogy ha Isten találta ki a házasságot, akkor ez nélküle nem működik. És hogyha ti úgy házasodtatok meg, hogy azóta nincs jelen Isten a házasságotokban, akkor ti nem egymás segítőtársai lettetek. Ti csak ámítjátok egymást. Azzal, hogy majd én segítek neked, te meg segítesz nekem. Akkor ámítás az egész arról, hogy szeretlek, meg hűséges vagyok hozzád. Meg ámítjuk magunkat is. Mert a házasság Istentől lesz működő. Nem tőled. Meg nem a másiktól. Meg nem a szerelemtől. Az kell, az jó, az fontos, de nem működik tőle. Ámítója vagy a társadnak, vagy segítője. Férfiak, mi van, ha kifogyunk az ámító szövegből? Azt nem hisz nekünk senki. Mi van, amikor eljátsszuk a becsületünket? És már attól is lejjebb süllyedünk, hogy nem drágámnak, vagy a nevén szólítjuk, hanem hé, meg te, meg más jelzőkkel illetjük. Akkor már mi van? Vajon erre hívott Isten? Ha ő alkotta, ő tartja egybe. Nem az én erőködésem. Nem az én küzdelmem lesz az, ami egybe tartja. Testvérek, szép dolog az, amikor ide állunk az úrasztalához, és fogadalmat teszünk itt a gyülekezet előtt, meg Isten színe előtt, hogy én gondviselője leszek, a másik meg a segítőtársam lesz, Isten engem úgy segéljen, de mi van utána? Tudjátok milyen? Ez olyan ez, mintha eljönnénk a forráshoz, és Isten üzen egy igét, a házassági igénket, vagy emlékszünk rá, vagy nem. Merítünk egy nagyot, egy nagy pohár hideg vizet, ami jól esik. És mi van utána? Mi van, amikor jön az a része, hogy boldogtalan állapotában, meg betegségben, meg rosszban? Akkor mit csinálunk? Kiszállunk belőle? Az az a sivatagos része a házasságunknak, amikor különösképpen is szükségünk van vízre. Különösképpen is szükség van segítőtársra. Tudjátok, mint gondolkodtam
Ma reggel, amikor újra meg újra elolvastam ezt az ige szakaszt, minek mondja Isten, hogy segítő társat rendel? Azért, mert lesz olyan, hogy nem lesz erőd oda menni a forráshoz. És a segítőtársad majd oda vezet. Tudjátok, amikor asszonyok azt látjátok, hogy a férjetek berúgott, mint az állat, azért van, mert szomjas. És önkor nem az a megoldás, hogy elmegyek a barátnőmhöz, vagy a szomszédhoz, és elpanaszkodom, hogy megint berúgott. Hanem menj be a szobádba, és kérdezd meg, hogy Uram, miért szomjas évek óta? És én miért vagyok ilyen nyomorult, hogy nem tudok neki segíteni? Akkor lehet, hogy nem vagy a segítőtársa. Csak elmondom, hogy én még nem adtam össze senkit, aki azt fogadta volna meg, hogy Isten engem úgy segéljen, olyan kritikusa leszek a férjemnek. Mert ha ezt kéne megfogadni, én azt tanácsolnám a férjnek, hogy azon az ajtón menjen ki, nehezen menjen ki. Mert annak nincs értelme, annak a házasságnak. És sokszor ebbe segítünk, hogy megkritizáljuk, elmondjuk a véleményünket, és marad a szomjúság. Tudjátok, a Bibliában sokszor szó van erről, hogy jön ilyen sivatagos időszak. Erről beszéltem csütörtökön, hogy Hágár, amikor elmenekül otthonról, kimegy a pusztába terhesen. Milyen jó lehetett ott. A Gadarai, amikor gyötrődik a Krisztus jelenlétében, azt írja róla az ige, hogy időnként a pusztába vitte a gonosz őt. Azt hiszitek, a ti életeteket nem fogja az ördög megkísérteni, hogy a pusztába vigye? Dehogy nem. És ez nem is kérdés. Az a kérdés, hogy amikor megszomjazol, amikor ilyen pusztai részek jönnek az életünkbe, akkor mit csinálsz? Be lehet rúgni egyszer, kétszer, meg sokszor. Csak nem fogja oltani a szomjúságot. Ha Istennél van az élet forrása, akkor szerintetek elég az életben egyszer odaállni a forráshoz? Hát kérdezzem meg, meddig bírod szomja? Meddig bírod szomja? Nem önállítás az, hogy volt egyházi esküvünk, és akkor mi van? Azt tudod, mi testvér? Itt áll egyszer egy nagy pohár frissítő vizet, és azóta szomjan kóborolsz, meg kóvályogsz, meg szédelegsz. Mert az egyházi esküvő téged nem fog megtartani. Az egyházi esküvővel is simán ott lehet hagyni a másikat a sivatagban, és hagyni szomjan pusztulni. És hogyha Isten az élet forrása, akkor szerintetek elég az egyik félnek inni ebből a forrásból? Férfiak, ti megelégeztek azzal, ha megkérdezitek naponta a feleségeteket, itt áll vizet? És azt mondja, hogy itt, hát akkor én nem iszok. Meg fordítva. Ti megelégeztek vele, hogy a másik ivott, aznap fizette meg, nem itt áll. Értitek, miről van szó? Mind a kettőnek szüksége van rá. És nem külön-külön van szüksége. Külön-külön is, de együtt is. Amit közösen jó elfogyasztani. Testvérek, sokan hűséget fogadtak egymásnak. De ez a fogadalom kevés lesz az életben maradáshoz. Ha nem fogadunk külön-külön is hűséget, és együtt hűséget az Istennek, akkor az a házasság elpusztul. Akkor abban fogunk bízni, hogy a másik nem hagy el, a másik nem csal meg, a másik nem fog becsapni, a másik nem fog nekem hazudni, meg átvágni. Ő ugyanebbe fog, hogy én nem fogom becsapni. És tudjátok, mire épül ez a házasság? Félelemre. Félek, hogy mit fog csinálni a másik.
És amikor olyan helyzetekben vagyunk, hogy látszatra minden jó magaslatokat járunk meg, akkor az a félelem el fog kísérni. És mindenbe bele fogunk kapaszkodni, a pókhálóba fogunk kapaszkodni, ami nem fog megóvni. És egy idő után ez a félelem el fog uralkodni rajtunk. És féltékenyek leszünk. Féltékenyek. Félni fogunk, és a félelem leuralja az életünket. Hogy valami baj lesz, csak ne történjen semmi, nehogy megkísértsen a gonosz, Istenem őriz meg mindentől, nem fog megőrizni mindentől. És azt fogjuk gondolni, hogy nem fogjuk kibírni, ha valami történik. Testvérek, én azt látom mostanában, hogy nagyon sok mindent kibírunk. Eszméletlen, hogy emberek mit kibírnak. Mennyi műsort kibírunk, mennyi színészkedést kibírunk. Mennyiszer megbírjuk játszani magunkat, hogy minden rendben van. Hányszor elbírjuk mondani újra és újra arra a kérdésre, hogy hogy vagy, jó? Olyan jó, hogy meg ne kérdezz még egyszer, mert elsírom magam. Nagyon sok mindent kibírunk. Többet, mint gondolnánk. De vajon erre hívott Isten műsor egy életen át? Hogyha közösségben vagyok, megjátszam magam, hogy minden rendben van. Tudom, hogy már nem segítő társam, meg félek is, de amúgy jó vagyunk. Egyébként jó vagyunk. Többször jártam Erdélybe, és sose értettem, hogy miért kérdeznek meg ugyanazt kétszer. Megkérdezik, hogy hogy vagyok, és utána megkérdezik, és egyébként. Mi még egyébként is jó vagyunk. És jó vagyunk. Rendben van minden. Már nincs is mit rendbe tenni. Testvérek, olyan könnyen beletörődünk dolgokba. Hát ez már így veszett. Ezen már nem lehet segíteni. És tudod, mit csinálsz ilyenkor, testvér? Azzal a levegővel, amit az Isten adott neked, hogy belélegezd. Úgy káromkodsz. Mert ez káromkodás. Amikor te döntöd el, hogy nem lehet rajta segíteni, és az Istennél ott van minden elkészítve, amivel segíteni akarsz, te meg jársz a templomba és káromkodsz, hogy nem lehet rajta segíteni, akkor ne gyere ide. Ne gyere ide az Istent káromolni. Ne gyere ide imádkozni, meg ne gyere Bibliát olvasni, meg igét hallgatni, ha te akarod eldönteni az Isten helyet, hogy mit lehet, meg mit nem lehet. Már csak arra várunk, hogy mikor megy a másik a pokolba, mert már elküldeni elküldtük régen, csak még nem ért oda. Isten meg azt mondja, hogy én alkottam a házasságot, én vagyok a forrása, a kitalálója, a megalkotója az egésznek. Te meg műsorozol, meg eldöntöd, hogy mit lehet, meg mit nem lehet. Lehet ezt házastársként is megélni, külön-külön is eldönteni. Meg lehet valami mást. Lehet félelem nélkül. Odaállni az Isten elé, és beszélni az Istennek a társamról. Tudjátok, testvérek, mi ennek a gyülekezetnek a baja? Mester, ilyen kritikusok vagyunk. Belefáradunk minden héten a szálka keresésbe. Ugyanezt csináljuk otthon. És nem veszük észre, hogy mindenki örömtelen és boldogtalan. Megtanultátok. Keressük a szálkát, keressük a bűnt, keressük a hibát. És melyik őtök lett boldog? Ki lett boldog ettől? Mondjátok meg. Olyan boldogtalan ez az egész falu, hogy ordít a falunk kívülre. Szerintetek nem kellene ezen változtatni? Nem kellene elmondani az Istennek, hogy Uram, semmire nem mentem vele. Ámítottam magamat a vallásoskodásommal,
és nem jutottam vele sehova. Szédítettem magamat a templomba járásommal, és megelégettem azzal, hogy itt vagyok. Megelégszem azzal, ha itt van a családom is. És hová tartasz, testvér? Hová? Amikor a gyermeked nem akar veled időt tölteni, mert menekül tőled. Amikor az unokád nem vágyik hozzád. Akkor mire jutottunk? Mondjátok már meg. Olyan műsort adunk elő, hogy bárhová elmegyek, mindenki azt hiszi, hogy a Csongori gyülekezet tökéletes. És itt minden rendben van. Mondom is, hogy itt minden. Főleg az, amiről nem merünk beszélni. Ha egy házas pár nem növekszik, és nem táplálkozik abból a forrásból, akkor el fog távolodni egymástól. Együtt maradni, növekedni, csak az úgy jelenlétébe lehet. Együtt a forrásnál. Van a magyarban egy nagyon jó kifejezés a forrásvízre, hogy éltető. Én ezt egy kicsit átalakítottam. Amikor az Isten forrására gondolunk, az is éltető. Éltet ő. Éltet. Testvér, ne elégedj meg azzal, hogy túléled a napokat. Ne elégedj már meg azzal, hogy majd lesz valahogy. Elégedjen meg a pogány ezzel. Elégedjen meg az istentelen, de te ne elégedj már meg ezzel. Enélkül, az éltető forrás nélkül külön utakon fogunk járni. Külön utakon fog járni a férj, külön utakon a feleség, és külön utakon a gyermek. És tudjátok, mi lesz a hiú reményünk? Majd csak egyszer találkozunk. Majd összefutunk valahol. Majd Isten egybeszerkeszti a családunkat. Tudjátok, mit csinál a család ilyenkor? Mindenki keres valami forrást. Valaki bezárkózva, nyomogatva a telefonját. A férjek külön keresgetve a számítógépükön. Majd megelégszenek azzal is. A feleség is keres valamit. És tudjátok, hogy mi a nagy helyzet ilyenkor? Mindenki szomjas. Ugyanarra szomjas. Csak mind máshol keresi. Egy másik szobában, vagy egy másik ágyában, vagy egy másik országban, mind szomjasak vagytok. Én is, ti is. És az egyetlen félelmünk annyi marad, mikor ebben reménykedünk, hogy egyszer majd csak találkozunk, az lesz a félelmünk, hogy ez az egyszer, ez nem jön el. És sokszor nem jön el. Pedig olyan jó lenne nem csak egyszer találkozni, hanem együtt maradni. Amúgy erről szól a házasság, hogy maradjunk együtt. Mert nem csak elkezdeni kell az Isten jelenlétébe, jó lenne megérkezni az Isten jelenlétébe. Együtt. Testvérek, Isten jóval többet akar nekünk adni annál, hogy meg tudjuk kritizálni a társunkat. Jóval többet akar adni annál, hogy el tudjuk mondani, akár egy házas hétvégén, vagy egy csendes napon, hogy mi a baj a családunkkal. Hát ő nem oldódik meg. Isten a megoldást akarja adni. Ezért hív a forráshoz, ezért hív önmagához. Ha csak abban bízunk, hogy te megígérted nekem, én meg megígértem neked, nagyon gyenge vigasz. Azt úgy megváltoztatjuk egy pillanat alatt, hogy a másik már csak a következményeket fogja látni. De ha mindketten az Úrban bízunk, akkor nem csalatkozunk. Nem csalatkozunk. Nem csalunk.
ha egymásban bízunk, az nem sok. Akkor fogunk csalni, meg csalatkozni. Isten jót tervezett felőlünk, amikor megalkotta a házasságot. De ez a házasság csak akkor működik, hogyha vele közösségben indulunk, haladunk, és vele akarunk megérkezni, és minden, amit nélküle fogunk csinálni, az csak rombolni és csak pusztítani fogja a házasságunkat. A forrásról nem elég tudni. A forrás mellé nem elég leülni. Attól még szomjan lehet halni. Ne ámítsátok tovább magatokat. Ne mondjátok azt, hogy de hát mi járunk vasárnap együtt templomba. Ettől még szomjan lehet halni. Jó néznénk ki, ha csak vasárnap innánk vizet. Szerintetek a lelketeknek elég? Annyit ámítjuk magunkat, hogy nekünk dolgunk van. Tudjátok, hogy hány rabember él ebbe a faluba? Miért nem kérsz a traktorodtól, miért nem kérsz a fóliától inni? Mert nem ott, és te meg ott keresed. Mindent megcímezünk azzal, hogy munkánk van. Az lesz a vesztetek. Az lesz a vesztetek. És ezt szeretetből mondom. A munkát fog a sírba vinni, és megígérem mindenkinek, aki szeretné, rá fogom írni a fejfára, hogy életed a munka volt. Csak abból még nem lesz Isten országa. A munka a te bolondítod. És azt csinál veled, amit akarsz. Azt csinál veled, amit akar. Nem tudsz úrrá lenni rajta. Nem elég leülni a forrás mellé. A forrásból inni kell. És Isten ezért adta az ő igéjét. És tudjátok, férfiak, lehet nagyokat mondani, lehet beszélni arról, hogy mennyi pénzt hozott a konyhára a munkám, lehet keménynek lenni, lehet azt mondani, hogy mit tettem le az asztalra. De ha nem mered minden nap a kezedbe venni az igét és meríteni belőle, nem vagy férfi. Nem vagy férfi. Csak szomjazik a családot. És te bútorokat hordasz haza, te tárgyakat hordasz haza, amiből nem lehet inni. És azt mondjuk, ha nem ültök le minden nap az ige mellé, és nem isztok belőle, semmit nem fog érni az, hogy milyen szép házban éltek. Semmit. Az lesz a koporsónk. Milyen jó meghalni egy szép koporsóban, nem? Úgy se érzel belőle semmit. Hát esküvére szokás meghívót adni, én is szeretnék egy meghívót átadni. Szeretnék meghívni ma mindenkit Jézus Krisztushoz. Én tudom, hogy nagyon sok imádság és nagyon sok mondani valónk lenne egymásnak is. Egymásról is. És a meghívó mellé szeretnék adni egy tanácsot. Kedves asszonyok és kedves férfiak, ne beszéljetek többet a házastársatokról másnak. Beszéljetek Krisztusnak. Hiába mondod el a barátodnak, meg a barátnődnek, hogy milyen az a másik, meg mit csinált már, meg nem fog megoldódni. Ki fog röhögni, alig várja, hogy újabb dolgot mondj róla, és kárörvendő lesz. Mondd el Jézusnak. Mondd el. És hogyha abban a helyzetben vagy, hogy már nincsen társad, akkor beszélj azokról Jézusnak, akiknek még van társa. Beszélj a gyermekeid házasságáról neki. Panaszkodj neki. Dicsérd meg őket Jézusnak. Imádkozz értük.
és meg fogjátok látni, hogy ezek a házasságok helyre jönnek. És rá fogunk döbbenni, hogy nincs szükségünk arra, hogy hazudjunk egymásnak. Nincs szükség az ámításra. Nincs szükség a műsorra, meg megjátszani magunkat, hogy minden rendben van. És tudod, örülni fogsz annak, akit Isten szerzett neked. Mi van azzal, akit Isten szerzett neked? Örül még? Jó még neki melletted? Vagy már pokollá tettük egymás életét, már csak azért imádkozunk, hogy a sátán ne jöjjön már minden nap, mert már egymás ördögei lettünk. Olyan jó lenne, ha megújulna a házasságunk. Bevallanánk neki, hogy Uram, szomjas vagyok. Azért ittam, azért kellett berúgni annyiszor, mert szomjas voltam. Azért kerestem az önsajnálatot, meg azért sajnáltattam magam másoknak, mert azzal akartam jól lakni, meg megelégíteni a szomjúságomat. Ezt nem jutottam semmire. Annyi összeaszott élet van emiatt. Mivel az Úr alkotta a házasságot, ez csak vele megy. Csak vele megy. Nélküle meg nem megy. Bárhogy fogunk sajnálkozni, bárhogy fogjuk szívni a vejünket, a menyünket, a házastársunkat, nem fog menni. Olyan jó lenne, ha legközelebb, amikor majd erre készülünk, hogy megkritizáljuk, jó megmondjuk a véleményünket. Isten úgy csak lekattintaná a nyelvünket, az nem mozdulna meg egy darabig. És csak akkor mozdulna meg, mikor eldől bennem, hogy Uram, én most már inkább csak imádkozni fogok értük. A zsidók, amikor Babilonban voltak, kényszerítették őket, hogy énekeljenek, meg hegedüljenek. És azt mondják a zsidók, hogy ragadjon a nyelvem az ínyemhez, ha elfeledem Jeruzsálemet. Amit most mondani fogok, az áldás lesz, nem átok. Ragadjon a nyelvünk az ínyünkhöz, hanem az Úrnak fogunk beszélni legközelebb. És addig maradjon ott, míg el nem döntjük, hogy Uram, most már neked szeretnék beszélni. Befejezem az átkozódást, befejezem a kritizálást, befejezem azt, hogy hány torgatom a másik bűnét. Befejezem a duzzogást, a meg nem bocsájtást, és nem jövök úrvacsorázni addig többet, míg meg nem bocsájtok. De te vagy a forrás. És nem akarom szomjaztatni se az én lelkemet, se a másikét, mert a segítőtársa vagy. Segítsd oda a másikat. Ne tarts távol, ne építs falat elé. Ne üldözd el az Isten jelenlétéből. És ha megtetted, kér bocsánatot. És ha nem teszed meg, akkor viseld a következményét, de ne sírj, ne sírj, ne panaszkodj, mert ezt szerezted magadnak. A kezed munkájával laksz jól, azt mondja az ige a példabeszédek könyvében. Ezt tetted. És olyan jó lenne, ha odaállni az Úr elé, és elmondani azt, hogy Uram, lehet, hogy olyan ember lettem, akiért már nem lenne érdemes elhagyni a társamnak atyát és anyját. Azt írja az Úr, amikor megteremti Évát, elmondja Ádám, hogy milyen Éva. Ez már csontomból való csont és testemből való test. Asszony ember legyen a neve, mert emberből vétetett. És így folytatódik, ezért elhagyja a férfi, ezért már megéri elhagyni, mert ez már jó. Azt mondjuk, olyan jó lenne, ha ez kérdés lenne minden nap, hogy értem, megéri elhagyni atyát és anyját. Megéri, hogy neki már jobban megérné visszamenni. Értetek, megéri? Elhagyni, mert elhagyta. Mert elvetted,
olyan emberek vagyunk, akiért megéri elhagyni, leválni, és újat kezdeni együtt. És ha nem, ezt is el lehet mondani Jézusnak. Hogy Uram, olyan lettem, akiért már nem érné meg. Tudjátok, milyen megnyugtató, én időnként meg szoktam kérdezni a feleségemtől, hogy hozzám jönnél. És azt mondja, hogy igen. És ez olyan jó érzés. Még most is. Isten tud olyanná tenni, akiért ma is megéri elhagyni atyát és anyját, és ragaszkodni a társához. Isten tud olyanná tenni, aki nem kritikusa, nem ítélő bírója, nem agymosója és felmosója vagy a társadnak, hanem segítő társa. Segítő társa. Akarsz-e ilyen lenni? Amen. Úgy Jézus, mi rettenetes dolgokat tudunk művelni magunktól. Annyiszor ráfogjuk ezt a gonoszra, és észre sem vesszük, hogy az ajtó kilincse a mi kezünkben van, és mi nyitogatjuk neki az ajtót. És mi annyiszor beletörődünk ebbe, hogy a gonosz mindent felforgatott, annyi mindent tönkretett, annyi mindent elpusztított, annyi érzést kiölt belőlünk. Uram, bocsáss meg, hogy sokszor már csak nyavajogni van erőnk e felett. Bocsáss meg, hogy annyi embernek beszéltünk már arról, ami rossz. És lehet, hogy neked még nem. Bocsáss meg, Urunk, amikor mi csak a társunk hibáiról tudunk beszélni. És azzal ámítjuk magunkat, hogy nekünk meg nincsen. Bocsáss meg, Úr Jézus, azért, hogy nem merünk beszélni neked azokról a dolgokról, ami után szomjozunk. És annyiszor magadra hagytunk, és te ott álltál az ajtó előtt zörgetve. Mi meg olyan ajtókon zörgettünk, ahol mérget meg moslékot adtak, és még annak is örülni tudtunk. Uram, te látod, hogy mennyi örömtelenség, mennyi keserűség, mennyi fafejűség van a házasságunkban. Hányszor megkeményedünk, és már nem tudunk bocsánatot kérni. Bocsáss meg, Urunk, amikor már csak egymás bántalmazói tudunk lenni, több nem. Amikor már csak úgy vagyunk, mint a József testvérei, hogy nincs egy jó szavunk se egymáshoz. Uram, erre vagyunk képesek egyedül, de szeretnénk többre képesek lenni, te általad. És szeretnénk ma hozzád jönni az élet forrásához, ami ma sem apat még ki, és kimeríthetetlen ma is, és elkezdeni beszélni magunkról és egymásról neked. Uram, ha ez nem menne, akkor egy időre hadd ragadjon a nyelvünk az ínyünkhöz. És hadd szülessenek döntések a szívünkben, hogy leszünk egymás beszélgető társai és a te beszélgető társaid. Urunk, te ma is kész vagy és képes vagy megfásult, megkövült házasságokat megújítani. Bocsáss meg, amikor káromolva kimondtuk, hogy ezen már nem lehet segíteni. Csak éppen tőled nem kérdeztünk semmit. És arra szeretnénk kérni, hogy te csendesítsd le a mi szívünket. Mosd meg a szemünket, hogy ne csak egymás hibáit lássuk, hanem legyünk olyanok, akik áldást mondunk és jót mondunk. És ha átkozódnánk, akkor az se baj, Uram, ha egy időre megnémulunk. Kérünk, könyörülj meg rajtunk, és hallgass meg minket. És te halld meg a most csendben elmondott imádságainkat is.
legyen meg, Urunk, mindenben a Te akaratod. Amen. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod. Legyen meg a Te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert Téd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. A kegyelem legyen mindazokkal, akik el nem múló szeretettel szeretik a mi Urunkat, az Úr Jézus Krisztust. Amen.